Mindenkinek. Szeretném megköszönni ezt a nagyon érdekes konferenciát a szervezőknek, és meghívni önöket arra, hogy együttműködjünk. Elsőként szeretném bemutatni a lengyel munkanélküliségi helyzetet a fiatalok körében, és a célját az előadásomnak, amely arra igyekszik megvilágítani, hogy hogyan lehet a munkaerőpiacon ezen kihívásoknak megfelelni. A nagyon magas munkanélküliségi arány oka az alacsony igény, az alacsony kereslet, munkaerőkereslet. De ezt tulajdonképpen kiegyensúlyozhatja az a vállalkozói szellemiség és pénzügyi háttér, amelyet a tudósok és a politikusok megpróbálnak biztosítani, és ezt szeretném ma önöknek bemutatni. Ezen kérdéseket vizsgálva szeretném a következő kérdéseket bemutatni. Mit is mutat az alkalmazhatóság a fiataloknál, és mitől függ? Másrészt, hogyan viszonyul a politikai és tudományos szféra azon folyamatok bevezetéséhez Lengyelországban, amelyek az alkalmazhatóságot növelik, és harmadszor, hogyan lehet tulajdonképpen megvívni a harcot a munkanélküliség ellen Lengyelországban a vállalkozások terén. Mit is jelent az alkalmazhatóság, és mitől függ? Szeretném, hogyha megértenék, hogyan kerülhetjük el, hogyan akadályozhatjuk meg bárhol, nem csak Lengyelországban a munkanélküliséget. Amikor ezt az alkalmazhatóság definícióját kerestem, és ennek meghatározóit, azt találtam, hogy számos meghatározás létezik, amelyek közül egy tűnt nekem a leginkább átfogónak és megfelelőnek. Ez a karrier modellhez kötődik, és ahhoz a képességhez, hogy ki mennyire képes fejlődni, és bizonyos tudás, megértés és személyes karakterjegyeket kiépíteni, megszerezni, valamint a megfelelő szaktudást. Annak érdekében, hogy minél biztonságosabban keressem, vagy találjam munkát manapság, és megelégedésére találja meg a munkahelyet a fiatal. Az alkalmazhatóság attól is függ, hogy az adott gazdaság milyen állapotban van, vagyis pontosabban mondva a munkaerőpiac helyzetéről és azon társadalmi gazdasági tényezőktől, amelyek ezzel korrelálnak, például a felsőoktatási intézmények hírneve, illetve hatékonysága, amelyek ebben a képzési folyamatban részt vehetnek. Úgy gondolom, hogy az alkalmazhatóságnak az alábbi 5 alapfeltétele van. Ez a karrier kiépítésének képessége, az élet és szakmai tapasztalatok, a megfelelő szaktudás és szakértelem, valamint képzettség, általános képességek, és végül az emocionális intelligencia, vagyis érzelmi intelligencia. A fiatalok az oktatás minden szintjén szükségesnek tartom, hogy támogatást kapjanak az iskoláktól, tanároktól és szülőktől abban, hogy ezt a 3 tényezőt fejleszthessék
Emellett kell, hogy kapjanak olyan lehetőségeket, amelyek ezen képességeket próbára teszik, és visszajelzést is adnak annak érdekében, hogy a teljes alkalmazhatósági lehetőségüket teljes mértékben kiaknázzák. A politikai és tudományos szféra hogyan tud ezen bevezető folyamatokkal, tehát az alkalmazhatósági modell bevezetésével hogyan tud együttműködni? Azt gondolom, sokkal jobban is tudna, mint jelenleg látszik. A fiatalok munkavállalása, illetve ennek azon ráták, amelyeket mérni szoktunk, azt mutatják, hogy a lengyel fiatalok a 26%-os munkanélküliségi arányukkal sokkal kevésbé van kitéve negatív tendenciáiknak, mint például a görög, spanyol vagy horvát fiatalok, ahol ez a ráta 50% fölött van. Ezt már említettük is korábban. A jelen év szeptemberére vonatkozó adatokat látjuk az táblázat elején. Ahogy látják, egy icipicit jobb a helyzet, mint azok, akik Magyarországon vagy Szlovákiában élnek, de azért általánosságban elmondható, hogy Közép-Európában nagyjából ugyanabban a helyzetben vagyunk. A fiatal lengyelek helyzete, azt gondolom, lehetne azért jobb, főképpen ahhoz képest, ami Ausztriában és Németországban a helyzet, ahol a munkanélküliség 16 és 25 év között csak 10% alatti értéket mutat, ami valóban nagyon figyelemre méltó. Hosszú távú tendenciákat figyelembe véve szeretném kiemelni, hogy a lengyelek a 21. században úgy léptek be, hogy borzasztóan magas volt a munkanélküliségi ráta, főképpen a fiatalok között. 38% körüli volt ez az érték, és megduplázódott, illetve ez a duplája az európai átlagnak. Az ezt követő években ez még rosszabbodott. 2002 és 2004 között elérte ez a munkanélküliség a 44%-os magaslatot, és ezt követően már egy kicsit esni kezdett. A tendencia 2008-ban érte el az alját, amikor 17%-ra csökkent a munkanélküliség aránya a fiatalok között. Ez a legalacsonyabb az utóbbi években. Ugyan Lengyelország elkerülte a recessziós időszakot, mégis a munkanélküli arány növekedett 2008-tól, és 26%-on van ma. A munkanélküliség főképp azok között nagyon magas, akiknek vagy gyakorlati, vagy nagyon elemi képzettsége van csak, illetve iskolázottsága. Ennek ellenére 2008 óta azt látható, hogy a munkanélküliségi arány még az egyetemi végzettségűek között is emelkedett, és ugyanazon tendenciákat lehet sajnos érzékelni még köztük is, náluk is.
Ahogy már említettük, a legnagyobb probléma a lengyel munkaerőpiacon az, hogy nagyon kicsi a kereslet a munkaerőre. 2007 óta a döntéshozók, a politikai döntéshozók és tudományos élet résztvevői erőteljesen megpróbáltak fellépni annak érdekében, hogy oktatási és pénzügyi háttérsegítséget nyújtsanak a vállalkozói képességek megszerzésében a fiataloknak. A legalapvetőbb elképzelése mögött az volt, hogy nem csak lehetőséget kell kapniuk a fiataloknak, hogy kövessék az álmaikat, vagy hogy jövedelemmel és szakmai fejlődési lehetőséggel lássuk el őket, hanem segítsük ahhoz őket, hogy alkalmazottak vagy munkahelyek létrehozói legyenek, hogy legalább részben megoldjuk az alacsony munkaerőpiaci kereslet problémáját. Azt gondoljuk, hogy a vállalkozói szellemiség borzasztóan fontos abban a vonatkozásban, hogy megoldjunk néhány problémát. A legfontosabb háttérirodalmat átolvastam, és ezek segítenek abban, hogy a problémát jobban megértsük és elemezhessük. Hogyan próbálunk Lengyelországban megvívni ezzel a problémával, a vállalkozói szellemiség fejlesztésével. Számos olyan nagyon érdekes kutatási eredményt találtam, amelyet most megosztok néhányat önökkel. Például egy új cég létrehozása sokkal elterjedtebb, mint egy új családalapítás. Ez elég meglepő, hogy több céget alapítanak, mint családot lassan. Azok, akik részmunkaidőben vagy teljesben foglalkozottak, valószínűleg sokkal hamarabb fognak saját vállalkozást alapítani, mint akik nyugdíjasok, egyetemi hallgatók, munkanélküliek, vagy pedig házi asszonyok. Valószínűleg a saját üzleti vállalkozás alapítása azért is kihívás, mert általában a férfiak, az emberek szoktuk meg, hogy csinálnak üzleti vállalkozásokat, és ezt ráadásul csoportban csinálják. Én azért eléggé meglepődtem ezeken az eredményeken. Azt is hallottuk már számos alkalommal a vállalkozásokról ma, hogy mi a lényege, de szeretném definiálni azt, hogy számomra mit jelent a vállalkozás. A szakirodalomban és az általam olvasott forrásokban azt találtam, hogy képesség arra, hogy kiválasszuk, értékeljük, interpretáljuk és felhasználjuk az szükséges adatokat különböző olyan módon, hogy a piaci lehetőségeket legjobban, leghatékonyabban kihasználjuk. És ez a legfontosabb kulcs kérdés, hogy nem csak az a lényeg, hogy elindítsuk az üzletet, hanem hogy a piaci igényekre válaszoljunk, és olyan ötleteket valósítsunk meg, amelyek valójában piaci értéket képviselnek. Ami a képességeket, az üzleti képességeket illeti, azok személyes karakterjegyek, például a kreativitás, a fantázia, és az is, hogy a kockázatot vállaljon valaki, és hogy nyitott legyen, figyelme legyen. Az is nagyon fontos, hogy a kompetenciák meglegyenek, amelyek
szükségesek, és ezeket megfelelően elsajátítsa mindenki formális, tehát hagyományos oktatási rendszerben, csak úgy, mint tapasztalatok alapján. Itt a tudáson van a hangsúly, amelyet beágyaztunk a valós élethelyzetbe. Mi lehet a legfontosabb tényező abban, hogy Lengyelországban a vállalkozói szellemiséget a fiatalok között fejlesszük, és azt válaszolták a döntéshozók és a tudományos élet résztvevői, hogy a legfontosabb tényező a vállalkozói szellemben a pénz. Ez egy nagyon elterjedt közhiedelem. Néhányan említették a kultúrát, vagy azt, hogy a különböző forrásokat hogyan tudjuk kifejleszteni, kidolgozni, de mindezen hiedelmek ellenére az derült ki, hogy sem a kultúra, sem pedig a pénzforrások nem elegendőek. A legfontosabb az, hogy a jövő vállalkozói magas szintű humán tőkével rendelkezzenek, ezen belül is olyan magas szintű képzettséggel és menedzseri tapasztalatokkal, amely segítheti őket. Viszont mivel a menedzseri tapasztalatok, a vezetői tapasztalatok elérhetetlenek a nagyon fiatalok számára, ezért a magas szintű képzés talán az, ami által ehhez legközelebb juthatnak. Ezzel tudják a vállalkozói és vezetői képességeiket leginkább megfelelővé tenni. Miért is a magas szintű képzettség az, ami a legfontosabb? Egyrészt ez segít különböző képességek megszerzésében, amelyek fontosak lehetnek egy vállalkozó számára. Ilyen a kreativitás, a kritikus gondolkozás. Nem feltétlenül szükséges az, hogy ezen képességek kifejlesztéséhez üzleti főiskolára járjanak a tanulók, de mégis a magas szintű képzés ahhoz is hozzásegíti a tanulókat, hallgatókat, hogy ahogyan azt már korábban is hangsúlyozták, olyan társadalmi hálózatot alakítsanak ki, illetve társas kapcsolatokat, amelyek segítik a munkájukat majd. Pozitív jel is lehet ez a magas képzettség arra, hogy a különböző vállalkozási sok tőke igényéhez megfelelő módon tudjanak alakítani, és negyedrészt pedig az ambíció, és az, ahogyan ezen tulajdonságokat alkalmazzák, kiemelendőek. Meg szeretném osztani önökkel azt, hogy Lengyelországban mi a helyzet konkrétan. A 50%-a a fiataloknak még mindig a felsőoktatásban hallgató, ami azt gondolom, hogy még európai szinten is igen magas szám. Tehát elég nagy potenciál van ebben, és lehetőség, amire támaszkodhatunk. Ez volt az első tényező, a magas szintű képzés. A második tényező annak érdekében, hogy a vállalkozói kedvet élénkítsük, az az, hogy speciális programokat hozzunk létre a vállalkozó kedvű fiataloknak, leginkább azokat, amelyek megint nagyon inspirálólag hathatnak,
Itt a tudás és a források kell, hogy összejöjjenek annak érdekében, hogy növeljék a vállalkozók, a fiatal vállalkozók esélyeit a sikerre. Azt gondolom, hogy meghatározó szerepet játszik ez a tényező a kezdő üzletek és vállalkozások sikerében. Ahogy ez kiderült már a kutatás során, az inspiráció, azt a motivációt tudja, és a siker realitását, tehát a megvalósíthatóságát tudja növelni. Ami a lengyel helyzetet illeti, szeretném kiemelni azt, hogy 2007 óta a döntéshozók, a különböző tudományos résztvevők számos ilyen programot hoztak létre, főként 2007 és a jelen év között. A humántőke kére koncentráló programok, vagy például a most említett program, amely kifejezetten fiatal vállalkozóknak van kitalálva, 500 millió eurót különítettek el erre a célra, hogy saját üzletet beindítsanak a fiatalok, főként azok, akik 25 éves kor alatt indítanak saját vállalkozást. 6500 cég kapcsolódott be ebbe a programba, és ez a projekt mellett számos más program is beindult. Igazából már 2002-től elkezdődött az első, úgynevezett első állás program. És azt gondolom, hogy ezek jelentősen hozzájárultak a vállalkozói kedv segítéséhez. Szeretném a harmadik tényezőt kiemelni, amely a munkatapasztalat, amely borzasztóan lényeges abban, hogy bárki sikeres vállalkozásba kezdjen, hiszen ez fog mindenféle emberi hálózathoz, networkhöz hozzásegíteni valakit, valamint a piaci információkat, a tőkét és a lehetséges keresletet is megmutatni a vállalkozónak. Mivel nincsen tapasztalat sok fiatalnak, ezért nagy problémát jelenthet ez az első munka megtalálásában. Valóban igaz ez az állítás, de a lengyel válasz erre az, hogy az első, második és harmadik szintjén a felsőoktatásnak kötelező gyakorlatot kell végeznie a hallgatóknak, és ezáltal minél nagyobb munkaerőpiaci tapasztalatot szerezni, hiszen ez fogja segíteni nem csak a vállalkozói kedvüket, hanem a külső üzleti szférát is bekapcsolni és megismertetni a hallgatókkal. Ezen csoporton belül, tehát azok a hallgatók, akiket én mértem ilyen szempontból, az első munkahelyüket megtalálták, azon munkahelyeken találták meg, amely adta a gyakorlat lehetőségét, tehát ott maradtak dolgozni. Összefoglalásként szeretném elmondani, hogy az alkalmazhatóság feltétele sok összetett személyi feltétel és tudás. Azt gondolom, hogy az, hogy melyik személy lesz sikeres, számos tényező meghatározza, de a lengyel közegben ez még nem teljesen hatékonyan működik, és a legfontosabb probléma az alacsony kínálat. Ennek egyik megoldása
az volt, mint elmondtam, hogy a tudományos és politikai szféra elkészített számos olyan programot, amely az üzleti gondolkodást segíti a fiataloknál, és 3 tényezőt emeltem ki az alkalmazhatóságban és a vállalkozói szellemben. Az egyik a magas szintű képzettség, a másik a vállalkozói programok, a harmadik pedig a munkatapasztalat, ahogy látják a vetítőn is. Köszönöm szépen! Ez pont 15 perc volt. Köszönöm szépen. Azt gondolom, nagyon fontos ez a lengyel tapasztalat, és jó, hogy megismerhettük. Szeretném felkérni Feliciana Rajewskát, hogy mutassa be a lett modellt. Nem hallom. Nem kapcsolta be. Okay. Az alacsony munkaerőpiaci kereslet azt jelenti, hogy meghaladja tehát a kereslet meghaladja a kínálatot, és a cégek kevesebb állást ajánlanak, mint amennyi munkaerő keres állást. Ezt már évek óta megfigyeljük. Sokkal több munkahely tűnik el az egész gazdaságot áttekintve, mint korábban, vagy mint amennyi születne. Ezt értem én alacsony munkaerő kínálaton.